Hello, sziasztok! Ebben a videóban itt lesz velem Noel is. Sziasztok, csirkék! Ebben a videóban kacsázni fogunk. 5 kör lesz. Nem, 5 kör lesz. És aki többet tud kacsázni, az fog nyerni, és a vesztes belemártja a kezét ebbe a patak vízbe, és meg fogja vele mosni az arcát. Szóval ez... Tudod, és beleesünk a vízbe. Hát ez jó lenne. Na, akkor ki kezd? Először kőpapírollóval kezdünk. Kőpapírolló. Jó van, akkor te kezdesz. Várjál, előveszek egy követ. Itt van. Ez milyen? Hát ilyeket találtam, hogy ne panaszkodj. Na, arra kell eldobni. Valamennyire lakos arra. De ne, gyere lejjebb, mert itt lejjebbről lehet jól kacsázni. Megvan, és arra kell eldobnod. Figyelj nekem, 3 vagy csak 2 vagy 3 csak a repülő. Na, jó van, és tudod, hogy kell hogy eldobni legalább. Igen, na dobd. Hát ez jó szar volt. Ha most jövök én, akkor cseréljünk helyet. Te gyere, jössz ide. De nem, te fogod fogni a telefont. Igen. Nem csak szépen. Igen, bro, hát neked oda kell mennem. És úgy, hogy látsz, hogy... Omnyelek csúszok. Látsz, hogy... Erre? És lesz szenzúra az lefelé. De nem oda kell irányítani. 2. Jó, Te fasz. Eddig 1-0 nekem. Jó, most megint halljon. De megint itt. Hát bro, ilyeket találtam, nem tettek róla. De nyugodtan gyere le eddig a lyukig. Igen, a lyukig nyugodtan. Na, és dobhatod. De nem úgy kell beledobni, hanem így kell, hogy pattogjon. Mindegy, most megint jövök. Na, fogjad. Ez most jó kicsi kő, de oda a vízbe. Én mondtam? Hát igen, de szarok, ez voltak a legjobb kövek. De úristen. Jaj, ez már hanyadik volt? 3. Várjál, de majd meglássuk. Amikor elfogynak a kövek. Na, fogd meg. De basszus, megfordítok ezen a kő. Istenem. Jó, nem baj. Mert van Megdobok egy 8-ast. Hol, most keresünk neked egy jobb követ. Na ez a legjobb kő, amit találtam amúgy. Azt Ez ezzel. nem tudok. De ne így bedobti, hanem így, mint te. De bro, nem a szarúcó, nincs káromkodás. Hát igen, lehet. Jaj, Isten. De így meg fog fordulni a kő, így bele fog menni. Úgyhogy a lapos fele legyen le a víznek. És mindenkettő. Hát jó van. Istenem, ezt videón keresztül láttam, hogy megfordult a levegőbe még. Én ezt mondom. Úgy is meg fog fordulni. Figyelj, ez is meg fog. 3! Jó, gyerekek, eddig 2-0. Jó, nagyon szép, nagyon szép. Amúgy ez lesz az utolsó kör. És amúgy nem olyan... Most te jössz. Várj, megpróbálom megint egy jobb követ adni neked. Amúgy nem videóztad le a falat. Az úgyis ki lesz cenzúrazva. Ezek akik itt laknak, ezek nem normálisak, ezek az emberek. Ami már megszűztem. Akkor hogy mentek át oda? Na, dobd. Hova? Oda? Na. De jó van, csak dobjad. Hát dobjad már, ne rögjél. Uram, atyám. Na jó. Ez egy szar. Jó van, fogd meg. És nem úgy, hogy az úgy ad minden egyes alkalommal. De basszus. Nem mindegy.
akkor 2-0-ra nyertem. Meg kell mosakodni. De bro, arról szóval, hogy ez családbarát idő, na mindegy. Hogy ki lesz cenzúrázva, mondjuk pont az arcodba volt. Na menj már, menj csak oda szépen a vízhez, nyújj bele, így jó marakoddal, azt megmosni az arcodat. Nem fogsz beesni, akkor én megmosom az arcodat, vagy mit akarsz? Ez az. Csak nyújts bele a kezedet. Hideg. Igen. Úgy, és jó, szépen az arcodra. Jaj! Jó van. Ennyi lett volna a videó. Remélem tetszett, és remélem... Lájkoljátok és iratkozzatok fel, hogy ilyen soha ne történjen. Igen, és hogy Noel megszáradjon. Nem tudom, mondtuk el az elején, de Noel az szerepelt a Rainbow Friends-es videónkban, amikor túléltük a csak ketten. Azt is köszönjük, akik végignézték azt is. De Ez jó hosszú volt. az igen, ez jó hosszú volt. Miért volt még annyira skill-isú? Nem baj. De köszönjük, hogyha végignéztétek, de valószínűleg csak ilyen 40 megtekintés lesz, de mindegy. Köszönjük, akik megnézték. Igen, ahogy Noel is mondta már, hogy iratkozzatok fel és lájkoljatok. Hogyha még... Igen, és hogyha akartok még ilyen contentet, hogy ketten baromkodunk, lehet majd lesz live is, hogy elmegyünk valahova messzebbre. Mondjuk oké, csak itt a faluba, de mondjuk ez elég nagy falu. Mindegy. Köszönjük, hogy végignéztétek. Ciao. Az izére is. Hova? Jaj, majd oda, ahol látok a És azt is skin bankert. videózzuk. Oké. Jó van, köszönjük, hogy végignéztétek. Cső. Lesz még egy videó. Csak nem máma. Cső. De. Köszönjük már el. Cső.